Megérkeztünk ide a kézműves helyszínünkre, mert hogy a jobb agyféltek és festésről fogunk beszélgetni a következő percekben. Szilvia, azért ezt mondjuk el, hogy te ösztönösen kezdtél el festeni. Úgy érezted, hogy ez is egy művészi önkifejezés számodra. Így van, 75-ben kezdtem el először, és egy olajkép volt életem első képe, és amit úgy kifundáltam, hogy mit szeretném, hogy az ábrázoljon, az sikerült. Még most is megvan édesanyámnál ez a kép. És utána pedig én magam kezdtem el egy saját módszerrel lassan megtanulni. Mert azért ez nem olyan dolog, hogy az ember kitalál valamit, és az rögtön sikerül. Úgyhogy következetesen régi nagymesterek műveiből kezdtem tanulni, először lemásolva természetesen. Na hát itt ül velünk Péter és Andrea, akik jobb agyféltek és rajzoktatók, Zsuzsa és Emma pedig a, mondhatjuk, hogy tehetséges tanítványok, ugye, ők itt középen ülnek. Ez nem hagyományos módszer a rajztanításban. Mennyi benne a tanulható, és mennyi benne az ösztönös? Ez a jobb agyféltek és módszertan alapvetően arról szól, hogy ez egy első lépcsőfok az alkotás felé, a realisztikus rajzolásról szól, tehát megtanuljuk azt a fajta látásmódot, amivel utána bármit le tudunk rajzolni, ami előttünk áll. És ez az egész abban különbözik nagyrészt a hagyományostól, mondjuk, hogy itt nagyon tudatosan lépésekre bontjuk ezt a folyamatot, és ezáltal tanulhatóvá válik bárki számára. Nem kell különleges tehetség ahhoz, hogy ilyen szintig eljussunk. Andrea, mik ezek a lépések, ha egy-kettőt el tudsz mondani? Tehát hogyan jutunk el mondjuk egy műalkotásig? Ugye itt most van négyféle technikával készült rajz, hogy Péter háromszint technikázik, Zsuzsa pasztelkrétával rajzol, Emma fest, ez egy vegyes technika, festés és pasztel együtt, de mind a négynek az alapja az a látásmód, amit az alaprajztanfolyamon tanítunk. Van ebbe a rajztanfolyamba egy olyan szakkifejezés, hogy negatív tér, és igazából nem a rajzolás közben nem a ceruzás rajzra kell koncentrálni, nem a vonalakra, hanem terekre. Negatív és pozitív terekre. Folyamatosan nézőpontokat kell váltani rajzolás közben. Hol negatív tereket figyelek, hol pozitív tereket figyelek, hol a vonalas rajzot figyelem. Tehát igazából nézőpontváltást tanítunk, és ennek a nézőpontváltásnak a megtanulása után már fogják tudni a tanítványok azt, hogy mi az, amit figyelni kell, hogyan kell lebontani lépésről lépésre, hogy egy csodás mű készüljön. Emma, te miért kezdted el megtanulni ezt a módszert? Azért, mert nagyon szerettél rajzolni, és úgy gondoltad, hogy tehetséges is vagy a rajzban, vagy pontosan azért, mert mondjuk nem voltál annyira ügyes, mint például én is gyerekkoromban, és esetleg úgy gondoltad, hogy akkor ezáltal valamiféle művészetet te is tudsz majd adni. Hát én nagyon szeretek rajzolni, és jobban meg akartam tanulni rajzolni, hogy szebben tudjak. Van egyébként különbség azok között, akik egyébként is tehetségesek a rajzban, mert azért ez mégiscsak egy készség, ahogy ők megtanulják ezt a fajta rajzolási vagy festési típust, mint azok között, akik például én, hogy tényleg semmilyen manuális készségük nincsen, és azt mondom, hogy akkor szeretnék egy kis sikerélményt. Erre azért nehéz egy picit válaszolni, mert nyilván hozzánk azok jönnek el, mi azokkal találkozunk, akik ugye nem tudnak rajzolni, legalábbis ezt gondolják magukról, vagy pálcika ember színvonalon vannak, és akkor ebből szeretnének valamiféle rajzfejlődésre jönni. Aki már ösztönösen tudja, ugye az már inkább magától kezd el alkotni, az inkább a színes technikát találkozunk. Van némi különbség, a realisztikus szinten szerintem el lehet jutni mind a két oldalon ugyanarra, hogy aztán ebből művészet lesz, az egy másik történet. Visszajöttünk a kézműves helyszínünkhez, és Szilvia, elárultad nekem, hogy te korábban nem hallottál erről a jobb agyféltek és festésről, rajzolásról. Mi a véleményed róla, hogy tetszik? Nem hallottam róla, de én azt tudom, hogy nekünk sok titkunk van, amiről fogalmunk sincs, hogy működik. Tehát biztos, hogy ez is egy csodálatos módszer. És most egy pillanatra visszautalnék arra, amit láttam, hogy Chagall kiállítás. Fantasztikus, hogy valaki amellett, hogy csodálatosan fest, ennyire tud azzal foglalkozni, hogy szabadon szárnyalni. És szerintem itt kapcsolódhat ehhez is.
Ha már szóba hoztad ezt, Szilvia, hogy szabadon szárnyalunk, a jobb agyféltekés festéssel hogyan tudunk szabadon szárnyalni? Tehát mennyi művészi kreativitás vagy szabadság van benne? Pontosan azért kérdezem, mert hogy ugye tanulható, erősen tanulható, erősen megvannak a szabályok, hogy hogyan tudjuk elsajátítani. Igen, ehhez a szárnyaláshoz mi tulajdonképpen egy lépcsőfokot tudunk biztosítani ezzel, hiszen ahhoz, nagyon sok embernek ahhoz, hogy ez az alkotó készsége ez beinduljon, és esetleg már olyan szinten tudjon festeni, amit a művésznő itt említett, hogy ösztönösen megy, ahhoz viszont kell ez a lépcsőfok, hogy megtanulják, ez egy alapozó tantárgynak is lehet tekinteni. Azzal, hogyha megtanulják ezt a látásmódot, megtanulják azt, hogy hogyan kell ezeket a formákat megrajzolni, megfesteni, akkor utána jöhet az, hogy ami mondjuk egy embernek a fejében van egy kép, nagyon sokan jönnek hozzánk így, hogy van a fejemben egy kép, és szeretném lefesteni, lerajzolni, de nem tudom, hogy kell, és ehhez adunk nekik egy segítséget, hogy ehhez meg tudják csinálni. Andrea, én döbbenettel hallottam, hogy Antonio Banderas, én is le tudnám így rajzolni. Igen. Mennyi idő kellene hozzá, hogy megtanuljam? 4 nap kellene, hogy megtanuljad rá, és a 4. napon már ezt meg tudnád csinálni. És utána más is le tudok rajzolni? Persze, csak öt? Persze. Ugye egy módszert kapsz, egy eszközt, egy technikát, amivel aztán bármit meg tudsz csinálni. De a szárnyaláshoz így kicsit visszakanyarodnék, hogy a rajzolásnak van 7 készsége, és az utolsó 2 a képzeletből és az emlékezetből, vagy fantáziarajzoknak a készítése. Na most a jobbagyféltekés rajzolás az első 5-ről szól, a realisztikus rajzolásról. Tehát ez a művészi szárnyalás, az a utolsó 2 lépés, az, amit megelőz a jobbagyféltekés rajzolás, vagy a festés. Ugye mi módszert, eszközöket, technikákat tanítunk, és az, hogy ebből majd mi fog kibontakozni, az már az egyénnek a... Tehát lehet, hogy valamiféle művészi vénát mégiscsak megtalálunk magunkban, hogyha megpróbáljuk ezt elsajátítani. Hát köszönjük szépen!